Murad Sarkazanov, Slovakia. In blue, Murad Kuromagomedov, Hungary. Attention! Hey! Red, blue, attention! Okay? Így könyörül a Muszukály Iszmailnak, hiszen a világlista első helyezettje az ellenfele, aki a legutóbbi világbajnokságon ezüstérmes volt még Zágrában 2025-ben. Ugye a világbajnokságban idén ősszel lesz egyébként Kazaksztán fővárosában, amely most már egyébként osztala, ahol még Nurszultán volt, Boris Tamások nyert ugye a világbajnoki címet annó, Túlocsér pedig a legutóbbi olimpián 5. helyezett volt, de 65 kilóban, ugye mint említettem a 70 kiló nem olimpiai súlycsoport, így rendszerint fogyasztani kell jó néhány versenyzőnek, aki olimpián szeretne szerepelni. Időközben nagy örömünkre megszerezte Kuromagomedov Murad az első pontjait a meccsen. A szintén nem kisnemű Sarkazanov ellen. És büntetés a visszavárás. Várja Muradov ellen újabban egy újabb 2 pontot sikerült megtörgetni a Sarkazanovot, hiszen sokuknak emlékezetesen nemrégiben Tiranában rendezett Európa bajnoksága, ahol ez a két fiatalember az EB elődöntőben találkozott, és Murad már akkor is kiválóan birkózott, akkor az 1-1 Sarkazanovnak kedvezett, de most 4-0 arányban vezet, amikor 1 perc 15 másodperc telt el az első menetből. Hajrá Murad! Az olasz szőnyegen véget ért a találkozó, és kínai győzelem született Feng Lu jó voltából. On the Medvedev winner is Feng Lu, China. A szőnyegen 8-5-től érkezik 74 kilóban, pirosban Mohamed Bashir Törökország, ellenfele kékben Kuantik Sádár, Kazaksztán. On the Medvedev ranks match is Mohamed Bashir, Turkey, in blue, Kuantik Sádár, Kazaksztán. A díj szőnyegen még van fél perc az első menetből, és 1-0-ra vezet a mongol versenyző. Ugye így kezdődött az előző mérkőzése is. Muszukály Iszmailnak, hogy gyakorlatilag nem volt pontja az első menetben, aztán sikerült pontcsatában fordítani. Stop! Stop! Véget ért át Muszukály első menete, 1-0-ás mongol vezetésről folytatódik majd a csata. Murad továbbra is őrzi 4 pontos eredményt, és ott is következik a szünet. Malik! Okay, thank you, thank you, thank you. Hát a legjobb biztatás most a hajrá Magyarország, amit hallunk, hiszen ugye 2 helyen is 2 magyar birkózóért szorítható. Iszmailnak fordítania kell, Muradnak őrizni az előnyt.
Stop. No. Ismail Muszokáját ápolják, még 1 perc 45 másodperc van hátra, Urad meccséből 4-0-ás állásnál. Időközben a Kozak-Bel csata is véget ér, 4-4-es döntetlennel a Kékber versenyző Durkozát Kajpánov győzött. On the mat, the winner is Nurmazsát Kajpánov, Kazakhstan. És a B-szőnyegen már negyeddöntő mérkőzés következik 57 kg-os súlycsoportban. Pirosban érkezik Grúziával Roberti Dingasvili, ellenfele Timothy Levin Kanadából. Yes. On the mat, B in 57 kg, the next pair, Robert Dingasvili, Georgia, in blue, Timothy Levin, Canada. Szenzációs állásból 4 pontos akciót csinál Muszokáj Ismail. Urad 5-0-ra vezet már a korábbi 5-szörös Európa bajnok ellen, Sárkazanov ellen. Kelly? És ebben a pillanatban véget ért át a C-szőnyegen a mérkőzés. Sárkazanov nem tudott pontot csinálni, így ezzel magyar győztest hirdethetünk a C-szőnyegen, tehát Kékben Nurmagomedov Murad a győztes. On the mat, the winner is Murad Nurmagomedov, Hungary. 74 kilóból 8 döntő mérkőzés következik a C-szőnyegen. Magomed Lászlója Bahrein színeiben, ellenfele William Löwen Jr. az Egyesült Államokból Kékben. On the mat, C, the next pair, 74 kg, in red, Magomed Lászlója Bahrein, in blue, William Löwen Jr., USA.
challenge decision mat D. Here there was activity time on the scoreboard, and until now there is no still not control, there is no 3 point of contact, and activity time is finished. So 1 point for blue for activity time is confirmed. Then the action is 4 points for red, also is confirmed, and the challenge is lost. Magyar oldal challenge volt, amely végül nem sokáig jól a mongol kapott tehát egy ponton, de 4-3-ra még így is vezet Muszukaya Ismail. És az utolsó perc következik hamarosan. Kiléptetés után 4-4 zárás. Később 20 másodperccel a vége előtt megcsinált az akcióját a mongol, Muszukaya valószínűleg attól tartotta kiléptetés is, mert pontot ért volna. De a mongol váltott és egy akciót hajtott végül pussal győzött. Így tehát a D szőnyegen a negyeddöntőben a világranglista vezető Tulgár Ocsír megy tovább. On the men in the winner